Teljes neki. De elfogott a barna, nem? Nem csúszik az. Na küldje! Kicsit gyárasztas van. Hogyan mossa? Várjál, mossa, ne! Geci-e! És igaz, te durran! Nem bukott! Nem durran, te bazd meg! Várjál, rakja! Bazd meg, hogy ilyet lehet, he! Szövetesem! Milyen kuszor! Anyukát el! Most már fikáltuk le! Most satszaj durrassza! Csináld! Nagyon hát egy hangot! Egy izét! Gyilkos! Egy viccedát küldj már neki! Aztán nem takarítsd le! Ne nyúkáljon hozzá! De ne álljatok mögé, mert ez elszáll, akkor az fájni fog! Menj onnan mögé le! Menj onnan, mert azt elszáll, akkor az szólni fog! Második, harmadik! Hadd szóljon! Egy szánc! Egy ember! Ebből nem sok minden van belül. Ülget az üdülnemekek, az itt a tájok.